Figyelnek minket. Az ellenség. És ő az. A vezérük. Honnan tudod? Nem tudom, csak találatok. Üdv! Én Durtasztán vagyok. A vihartörzs sámánja. És a viharmágia ura, mestere és egyetlen tudója. Akkor te irányítod őket, mi? Te mocsos szemét. Igen, én. És hamarosan megismeritek a hatalmam igazi erejét. Vihartörzs, szórakoztassátok vendégeinket. Most már biztos meghalt. Fentről is támadni akarnak. Ka!